rossz feszítek Wolfram pajszerral, mint a Joe Pesci egy rossz MC pattog. De csak a Cox teszi, már tenyésznek a livacsigái, Alfa 5 szeti. Amit főznek, azt teszik, monstrum konstrukció, haver, mint a Loch Nessi. Félted azt a csúkszaros presztízset, Jetlisel rúgok le egy hamis báványt, ezt figyeld. L.I.L. holdkő buzogányt himbálok, a rímem aligátor, teknős páncél mintázat. Az időn túl bandukoló stegodon, még szubstancia sem kell, tesó, lefosom. Natural born waters, ez nem mosó, ex-lukkal szívvel. A hipster destruktor, a silány produkciótokkal meg felmosom. Itt a Balaton felvidéki gyanosabb, innen sehova. Jó szél a kescsúrran, lecsó a rezsóra, a salin fett a sajt. Hol tanultad ezeket? A Harvardon? A Harvardon? Túl intelligens vagyok hozzá. Felső Mezopotámiában tanultam egy akadémián. Erre a tudásra máshol nem lehet szert tenni. Már régóta nem vagy az utcán. Ellustultál. Nem vagy a régi. Te vagy a lúzer gyökér. Lássuk. Folytatódik a krónika, a szónikus Shogun enteli a mócsingokat. Godzilla 5 pali, itt az új OG pak. Bomlik a plafon, ahogy száműzöm a fónikat. Akkor a fóbikus érzések fognak el, a lécet olyan magasra rakom ma fel, mint a Kilimanjaro, haver. Haszkovó matek, kaleidoszkóp pattern. Balzsokat fel, fézerek élesen, ha rálépek, széthasad a stage-etek. A PA recseg, a verzés Hugh Grant, a zenyém Jason Statham. Gőzhenger rímkészlet, bassz szétköztetek, de mégsem olyan rém összetett. Kerozinnal locsolom a kígyó fészkeket, rápöccen a csárrigó, azt nézhettek.
Kapátok érkezik, hogy rímeljen, éterjen. Azonnal véget ér a szellemi kutmérgezés. A fortyog a fémedényem, Iron Live a catering. Azt hittem a tracket szól, de látom ez a térhenni. Az erdős péteri hozzáállás még kering. A zeneipar berkein belül esztré eléggé forcsókolok egy kígyót, hogy ők a még a Vader is. Egyet se bánkodj, míg a szánkó van a micon. A zenei Mike Tyson, a mannát kapjátok. Bombázok, vágod, mint Saigon. A héterek jussa, meg a szaros dislike-om. Jó, a laborban a hip-hop perlor. Őzaj, köpeny, full Christopher Lloyd. Mániákusan hegeszt a rim professzor. Te meg álmodozz tovább, mint a Nils Holgersson. Izgozz, veszkozz, nem magyarázz, ha alkothatsz valami maradandót, ami egy habit a falhoz basz. Termelek, mint egy kalkuttai targonca. Tele a puttony, nem fér ki a salkokra. 20 perc egy verze, a liva adhok raj. Belőlem aztán pattokat parkóba. Kiasít egy rossz MC-t kvarkokra. Nyilvánosságra azokat a videófelvételeket és azt a vizsgálati jegyzőkönyvet, amelyet a Veszprém környékén észlelt titokzatos plazmagömbök mozgásáról készített egy akadémiai bizottság. Jó, nem tudjátok, hogy ki vagyok. A gyuszinak az unokája vagyok. A bakony fölött fogyó hold ragyog. A zenén full skifi, de a habitus kromanyoni. Haszkovó előember a blokkon megrengeti. Ősidőkből szól hozzád, mint a Denver. A civilizáció birkadatán merengek. Te megépítgessed a gagyi branded. A világnak nincs szüksége több fos repre köz. Így is dobzódik meglehetősen. Indítom a töltetet, azt testek össze. Nézem a tetszetős gomba felhőt egy hegytetőn. Valóban láttam olyan levelő fényképeket, amelyek keletkezésére nem találtak magyarázatot. A telihold méretű vakítófolt jobbra-balra mozog a fák fölött, majd alakját többször megváltoztatva eltűnt. Az esetnek több szemtanúja van. Mindenki hasonlóképpen számol be a jelenségről. Magyar UFO-kutatók oldották meg annak rejtélyét, hogy vajon miként jutnak energiához a földön kívüliek, amikor általában a legnagyobb titokban látogatást tesznek nálunk. Szavakból formálok, hagymok kupolákat. Kipiszkálom a cupákot a fogamból, mint a kulákot. Csak éneklek vágod, mint a bukott diákot. Felszántom az uzmarás tarlót, mint egy igásló. Mert elegem van a rinyálásból, de tükröket tartani, gyerek nem egy hálásport. Azért csak űzöm gálánsan, medúza kőszobrok indulnak málásnak. A rímeim mázsásak, a tiétek hobbiék. Kazettás bombákat szögolyó állópsziék. Paranormál hullámok, CIA dosszié. Legyalulom a korlátokat, mint a Bones Brigade. Oxigén maszkok hullanak alá. Olyan mértékű a színvonal zuhanás. A liva cuccamás, a köpet húsba vág. Ratyi MC-knek kup a gáz. Ratyi MC-knek kup a gáz. Nem fogok olyanokkal szarakodni, akiket győzködni kell, hogy a shit a szarom. Szerezzél egy másik balekot magadnak, te baró szarok. Nekem beateket, ha jól megfizetek, de nem fogok dolgozni akkor, ha nem akarok. A karomat odaadtam, ezért akarod vagy nem? Jövök mint a Max Verstappen, nem hát, nem egy nyelv kéne max. Szopja inkább faszt,
Olyan ez nekem, mint a fraknak a zajjaj, a gegének a nagy képűség, F9-nek a swag, rímeljenek ők, én csak köpködöm, bukak-e, lirikai variáns, fura tesz, nézi mi az eredmény, tetszik-e nekem ez, vagy nem? Gondolkodol rajta, gecire, baj van, a művészetet érezni szokták, te balfasz. Nem kell neked se böli, se barkasz, csak elbaszod a nagyanyát, ahogyan itten hajtasz. Hogy kaptál jogsit? Úgy fizet, ahogyan néz le. Ezért utál mindenki, ne lazász. Hajtszon a szeretet, addig meg csak szagoljad a szellemet. Megettem az zöldséget, azért ilyen oszaga. Szok hozzá a kávét, meg a csárszagot, majd álmaidban érzed. Vagy ha tényleg eléred azt, amiről pofázunk, nem leszel magyar, csak azért nem van rajtad kokáda. Pofádra köpöd, mondom lirikai bukak-e. Pofádra köpök, mondom lirikai bukak-e. Pofádra köpök, mondom lirikai bukak-e. Itt a livával az ura-e.人が作ったロボットだけど文学じゃなきゃ書けないんですよ。ね、とても。Mi ez Kubisznek? Meg valamilyen izé? Nem tudom, még ki kell találni. Miért 25 emelte személyised, amit egy ilyen nagy macot beszélsz a szarhez? Hát, ja. Így nevettek? Ezt Kubisznek kaptok? Persze. És meg is húztam volna, hogyha nincsenek kottyeles kölykök. Igen. Hószelem rejtélyes? Meg mocsári hosszorkány. Minden aznap olyan napon volt, hogy mi a fasz? Olyan napon volt. Lásd csodát, a strófám kész nem soká. Nézd a kovó despotát, fújja, mint a jetrotál. Beforol egy 105-es Skodában, kígyókat dekonstruál. Konnichiwa, a magyar rap mocsára, Liva meg Alligátor, a Tájki Escobar, de akkor is stabil vágod. Asszatívától alig látok, a középszerűség ellen agitálok. Outsider, mint a Hargitai Károly, a bőrömből egy gyémánt rim kipárolok. Lásom ezeket a bócokat bárhol, ágaskodni kár volna. Ágaskodni kár volna.
私たちを海岸に連れてってください。海岸に追い込まれたらゴードは必死になって抵抗します。もし万一のことがあったら。分かっている。だがlétezik még becsület az univerzumban. Álmomban megjelent Cool Kid, Kúszép, Bruce Wayne a barlangból pusztít. Azt se tudja hány BPM-en kurszét. Biztos lassabb, mint a benned ütő nyúlszív. Egyre több a bólogató kapucni. Beérett a vetés a Jutasi út szélén. UG Food fölfelé a piramison. A fosod a múlté, a liva kiradíroz. Csúcsragadozó, okosabb a feladod. Ha támad a tirannogator, veg a megalodon. Az elasztikus verszakon kong. A kozmoszon átúszó hosszú márvány teraszokon. A kozmoszon átúszó hosszú márvány teraszokon. A Horus szobor alatt egy porózus trónus áll. A talpazat rejti a szántó katalógusát. Magnetikus orkánként söpör a szuccom. Tórusz formálnak a pólusok a glóbuszon. A mókus kerék vagy a koldusból. Örök dilemmák szülnek végüleges súlyokat. Örömódát zeng a mennyek arany kórusa. A rímeim smaragszkara beúszol. Behúzok egy albumot, míg a verzétszel luxozod. Úgysem jössz át, Kerberos a küszöbön morog. Új szelek fújnak frém felől, haver nincs Dior meg Chanel, de összedől a panel, mint a safranek. Az MC-k komornyikok, a nyomort fitoktatják Rolex-el a csuklóikon. Torony magasan verek egy papados csikót. Szórom a galaktikus rappet, mint egy kalasnyikov. Menjünk fölfelé a Nílus mentén, a 2 millió négyzetkilométernyi végtelen sivatagban. Skorpió, konstellációkat vizsgálok egy Celestron teleszkóppal. Még egy izom keresztóta. Lazábban rakom, mint a perestrojka. A szószot kell neki. Figyelj, el ne áruld neki a receptet, jó? Oké, akkor jó, szupi, nagy erőm. Jó. Hogy minősítenéd ezt? Értékes. Így is érzed? Tudom, tapasztalatból. És ez vérpesdítő. Jó, Dr. Gonzo átasít az ugaron. A Great Red Sharkban Hunter S. Thompson. Szótagokból kanyaruló Ralph Steadman rajzol. A konszolidált sanzonon. Lopos a beatet, tesó, Mr. Oizo. Megúszod olcsón. A hármas alát épp ott csak súrolod. Ha nem snortolsz, puskomor roncs vagy. A Gordiuszi csomót boncolom, oszlik a gócpont. A nívó olyan polcon, nem éri fel a colstok. 82 dupla null. Kovó trubadúr, egy kukatúró MC-t a vulkánba kur. A vita oka fogyott, ezen már túl vagyunk, rúgyagyúak. Ezen már túl vagyunk, rúgyagyúak.
Lord Iron with us. Olyat, amilyet még senki nem csinált, olyat, ami sokkal vagányabb mindenkinél, ami... Ugye érted, hogy értem? Persze! Hogyne, tesó? Akkor kéne egy kis zene, nem? Az jó lesz, persze. Makasadást okozok, jó? Puszta szavakkal, bankabb lapra, mint 96-ban a barakka. Offenzíva indul, kajak falang szalagzat, kalapszar a magyar átlag, verem torony magasan. Csimpánzok és kígyók, Kittenberger vadas parkolócára ültet a rímem, kisfiam a kakaskor. Ridegebb, mint Sub-Zero, hargitai havason, minden veszprémi gyereknek egy szebb holnap adason. Az élet nem habos torta, de beszarni sem kell. A laborban sejlek fel, mint az Einstein. M-asteroida, hip-hop periklenser, a ferrokinetikus punchline-ok mestere. Ide les gyerek, ha tanulnál les mást. Minden versláb, kulturális headshot. Rambo fejfánt ég a membrán, mint a Reichstag. Gyújtok rajt egy szát, Jorad style, Jorad style. És ilyen óriási kristályok, ilyen ásványi kristályok így nőnek ki a tüskei helyet. És az úgy történt, hogy a Godzilla harcot magával, és a Godzillának a részeskei beszokottak a fekete lyukba, és a fekete lyukból kijött a Space Godzilla a másik oldalon. Na meg nincs ilyen részek, és a Godzilla, a fekete lyuk túloldal kijött egy Space Godzilla, aminek ilyen kristályok jöttek meg igazából, és lekerült a földre, és akkor le kellett egy gyógyítani. Ennek a legjobb a sztorja szerintem, hogy igazán hiteles. Nem egy nagy megfejtés, de működik. És néztem egy nagyon jót, hogy nem tudom, milyen Godzilla volt, de hogy ilyen már színes volt, de még játékokkal volt az, hogy jöttek a tankok, hogy így harcolnak. És aki az is volt King Kong vs. Godzilla, és így jöttek a pici műanyag tankok, és így ahogy Godzilla elégette őket, így ott volt a műanyag tankok, és így látott a és így verekedtek, és ilyen habszítos követkel dobálták így, és megütötte valamit, és többé. De nem azért mondom ennél, most hogy miért kéne több? Én úgy mondom, hogy ez nagyon jó. Ez az új Godzilla X-Kong szerintem kurva szar volt. Egyébként az egész egy CGI. De azt mondom, hogy ez a műanyag tankos, ami sokkal nézhető, meg az praktikus effekt. Igen, hogy mondjuk az, hogy CGI, a műanyag tankos legalább nem látszik. De a 99 is geci szerintem. Az amerikai zsárajós? Szerintem kurva. Én azt láttam először, hogy életemben. Godzilla-ból. Persze, én is tud mindenki szerintem. Aminek csak egy szem a képen. Igen, meg van, hogy egy láb. Ja. És a Jamiroquai csinálta a zenét, tudod. Nem is rossz az a szám. Így kell kiejteni? Jamiroquai. Szerintem Jamiroquai. Igen, így van, minden. Én nem tudom, hogy kell kiejteni, ez így jó, olyan nem alapvetően is kimondva? Nem.
Én így hallottam egy csomó helyen. Jamie Rotten. Ja. Kurva jó. Azt ezt csinálták. A filmzenét, igen. A Deeper Underground legalább szám. Tudom, azt mondom, hogy ezt ezt. Az, persze, a filmzene jelenleg. És a klipje is kurva jó, olyan, hogy a Godzilla kilép a vászonról, és a Jamie Rockwell énekesen, meg így átlépben a mozi székeken, és így közben ömlik be a víz, meg ilyen romhalmazok vannak a moziteremben. Számot vágom a klippet. Meg tényleg ez az egész Godzilla, meg az egész kaiju stíló, az ilyen rombolásról szól igazából, nem? Hogy így a házak összeomlanak, be kell szarni, A megalofóbiáról szól mindegyik ilyen film. Ez mit jelent? Ja, hogy bazi nagy valami, és akkor... Bazi nagy valami, és nem tudsz előre mit tenni.